Teilhard de Chardin, francia jezsuita szerzetes, mondta, hogy mi nem emberi lények vagyunk, akik spirituális tapasztalatokon mennek át, hanem spirituális lények vagyunk, akik az emberi élet tapasztalatait szerzik meg. Azonban, hogy erre rájöjjünk, mégis a spirituális tapasztalatok nagy fontossággal bírnak. Nekem olyan szerencsém volt, hogy ilyen tapasztalatot tucatjával éltem át, és miután 1987. december 27-én átéltem a hihetetlen állapotot, ahol a kozmosszal egyesültem, én utána egy olyan állapotba kerültem, ahol a meditációimban mindig kiterjedtem. Leültem meditálni, és ahogy elkezdtem meditálni, tágult ki az egész testem. Tehát tulajdonképpen nem a testen kívül voltam, hanem maga a testemmel együtt nőttem. Ez a növekedés mindig a kezeimen keresztül kezdődött el. Éreztem az ujjaimba, vagy a kezeimbe, hogy dagadnak meg, nőnek meg, a szószoros értelmében megdagadtak 3, 5, 10-szeres akkorára, és akkor abból kifolyólag a testem is követte azt. És ebben az állapotban nagyon sok érdekes, spirituális tapasztalatot éltem át, élményeket, hogy úgy mondjam, amelyek megváltoztatták az egész tudatomat, illetve az világról addigi elképzelt felfogásomat. Egyik alkalommal, mikor ilyen meditációban ültem, és ez a tágulás, ez a dagadás bejött, és megnőttek a kezeim, megnőtt az egész testem, a fejem, meg mindenem, és ültem ebben az állapotban, akkor megjelent egy nyomás. Valami elkezdett nyomni. És ez a nyomás mind erősebb és erősebb és erősebbé vált. Ezt a szót el kéne ismételjem 1000-szer, 100 000-szer vagy milliószor, hogy emberi szavakkal ki lehessen fejezni azt a nyomás, érzést, amely engem akkor eltöltött. Olyan lett, hogy amikor meg tudtam mozdítani az ujjamat, akkor úgy éreztem, hogy egész nagy hegységek mozognak az egyetlen egy ujjamba. A szempilláimon olyan nyomás volt, aztán már nem is tudtam kinyitani és megmozdítani, mint hogyha egy Everest lett volna rajtuk. És ez a nyomás borzasztó kellemetlen volt. Be voltam rekesztve, be voltam zárva valamibe, és ez egy szörnyű állapot volt. Én tudtam akkor nagyon jó, hogy én tulajdonképpen most egy bolygó vagyok, illetve egy kőzet tudatban vagyok, és szerettem volna ebből kiszabadulni. Hallottam, korán reggel volt, ugye, hallottam, hogy a feleségem föl kell, rendezkedik a konyhába, készíti elő a reggelihez a dolgot a gyermekeknek, meg minden, és mind imádkoztam magamba, hogy bárcsak jönne be a szobába, hát ha ki tudna vinni ebből az állapotból, mert már olyan sokáig tartott, és annyira szörnyű volt, hogy mindenképp szerettem volna kitörni belőle. De ő sohasem zavart meg, ha meditáltam, így most sem. Aztán végül is az a nyomás lassan kezdett felszabadulni, de az egész állapot eltartott legalább egy fél óráig, ha nem tovább. És akkor rájöttem, hogy a kőzetben is, mondom, Uram Istenem, milyen hálás vagyok, hogy én nem kell kőzet legyek, vagy hogy van ez az egész dolog. És akkor ismertem fel azt a tényt, hogy tulajdonképpen az élőlény, ugye az ember tudata, meg a kőzeti tudat is valahol találkoznak, valahol egyek. Mert ha meggondoljuk, valamikor csak kőzet volt ezen a bolygón, élőlények nélkül, de akkor abban a kőzetben potenciálisan, mert benne kellett legyünk,
akármilyen nagy mentális lényeknek is tartjuk magunkat. És ez egy olyan nagy felismerés volt számomra, hogy egy döbbenetes volt. De az a felszabadulás, az a megkönnyebbülés, amikor megszűnt, és én ismét megmozdulhattam, és csak a testemmel kellett elbánnom, nem pedig milliárd tonnákkal, hát az egy kimondhatatlan nagy szabadság és felszabadulás érzés volt. Emlékszem egy másik alkalommal, ismét meditáltam, ismét kitágultam, megdagadt a testem, hogy úgy mondjam, kezeim ahogy kidagadtak, az egész testem megdagadt, és éreztem a hátamon valami keményedik és gömbödik ki, és mintha púpom nőtt volna, meggörbültem, így ülve a fotelbe, és a fejem összenőtt a hátammal. Egyé vált a kettő, és megkérgesedett, megvastagodott. Ahogy begörbültem, éreztem, hogy a kezeim is átalakulnak vékony valamikké, és az egész testemből lett egy bogárnak a teste. És egy olyan hatalmas, amekkora ki volt terjedve az emberi fizikai testem. És én egy bogár voltam. És mint bogár nem sokat tudsz gondolkodni, én tűrtem az állapotot, és tulajdonképpen ezek mind csodálatos, érdekes élmények voltak, persze a között állapotot kivéve, mert ott az egy szenvedés volt. Az a nyomás, az a kifejezhetetlen nyomás. De a bogár állapot nem is volt olyan rossz, viszont bogár voltam. És amikor aztán megszűnt, visszamentem a normál állapotomba, akkor ismét rájöttem, hogy valaha létezik az, hogy én bogár éltem, vagy voltam. Tehát, hogy az emberi lény, az most jó, hogy egy testben van, és ez a lény, aki vagyok, most benne van ebben a fizikai testben, de ez benne volt állati testben is, és hogy tulajdonképpen a lények egymás közt össze vannak kapcsolva. Azon keresztül, hogy valami, ami bennünk az életet hordozza, a tudat, hol itt vagy hol ott lakik. Ezek a felismerések nagyon fontosak és érdekesek voltak számomra, abból a szempontból, hogy rájöttem, hogy tulajdonképpen valami nyitás van. Tehát az én elképzelésem arról, hogy én ez a test vagyok, én Fülöp Sándor vagyok, és ezzel az én létem kész, ez egyszerűen megszűnt. Ennek a szép kulimáza lepörgött, összetört. És akkor jött egy más felfogás a világról, a mindenről. Mindent, amit néztem, teljesen más volt. És a lényekben, és főleg emberekben is kezdtem érezni, bárha nem volt tökéletes érzés még, de kezdtem érezni, hogy tulajdonképpen ez mind én vagyok. Erdélyben születtem, 1949-ben, amikor már a kommunizmus elterjedt, és ott aztán jött minden. Jött a mezőgazdaság kollektivizálása, amit gyermekként éltem át, ahol az embereket megverték, meg reggel véresen kidobták a sáncba, és aztán vitték haza a család, meg közben pedig prédikálták a szép dolgokat, és nekem már egész kicsi gyermekkoromtól kezdve mindig csak a gyomrom fájt, amikor egy hazugságot hallottam. Úgyhogy állandóan fájt a gyomrom. Aztán megtanítottak hazudni, az anyukám, hogy mondjad, hogy nem voltál hittanórán, iskolában pedig azt mondták, nem egy hittanórára, de hazudt otthon azt, hogy ott voltál, és ez így ment, mint a pingponglabda. És én a hazugságot nem bírtam.
pont mint a húsevést. Azt se bírtam gyermekkoromban, aztán úgy megtanultam, hogy csak azt tettem. Hazugságot is úgy megtanultam, hogy már csak hazudtam. Úgyhogy mikor már tínédzser voltam, akkor csak hazudtam. És anyukám tudta, hogy hazudok, mert világos volt neki, de én kitartottam a hazugság mellett. Olyan jó eszem volt, mindig megjegyeztem, kinek mit hazudtam, és mennyit. És ezekkel a hazugságokkal értem, és nem kavartam soha össze őket. Anyámot a csuda ölte meg, hogy lettem én ilyen hazudozó. Isten nyugtassa, haláláig nem jött rá, hogy ő tanított engem hazudni, ő is, és maga az egész dolog. Na de én annyira rüheltem ezt a világot, amiben ott éltem, hogy én véresködtettem egy barátommal, olyan 15 éves koromban, hogy én abban az országban nem halok meg. Én onnan elmegyek. És elmegyek a nyugatra, ugye nyugat volt akkor a Mennyország, és a pokol ott, ahol éltünk. Úgyhogy én akkor fogtam magam, és mindent abba az irányba intéztem, hogy el tudjak menni nyugatra. És el is tudtam jönni, 30 éves korom előtt egy héttel, születésnapom előtt egy héttel ki tudtam jönni a Mennyországba, ahol azóta is élek, úgyhogy egy ilyen mennyországi életben vagyok. És úgy képzeltem, hogy most vége a hazugságnak. Itt többet senki nem hazudik. És elértünk az igazság világába, és itt aztán mindenből minden tökéletes, kolbászból a kerítés, és én ugye mindenkinek mindent elhittem, meg mindenkinek mindent alá is írtam. Aztán becsaptak egyszer, aztán becsaptak kétszer. Addig ment ez, ameddig egyszer csak ott találtam magam, hogy pár millió shilling adósságom van. Ojé, ez így nem lesz jó. És nem erről volt szó. És akkor mit csináljak? Hát gondoltam, muszáj megváltozni, és olyan kell legyek, mint az emberek. Ugye a kommunizmus nem tudott rávinni arra, hogy az elveimet feladjam, inkább ott hagytam a kommunizmust, de most itt a kapitalizmus rávesz az elveim feladására, mert nincs tovább ahova szökni. Úgyhogy azt mondtam, hogy ha a világ ilyen, akkor én is így kell éljek, és akkor elkezdtem egy olyan taktikát alkalmazni, hogy többet engem soha senki se tudjon becsapni. És az hogy működött? Az úgy működött, hogy mielőtt valakinek eszébe jutott volna, hogy Fülöp Sanyit csapjon be, én őt már rég becsaptam. Vagy kihoztam a legjobb helyzetet, amit lehetett a vele való kapcsolatból. Így végül is azoknak a körét gyarapítottam, akiket nem szerettem, akiket utáltam, és úgy reagáltam a világra, amilyen a világ. És ez egy nagy hiba a mi életünkben, mert mindenki azt teszi, amit a másik tesz, és mivel a másik rossz, akkor mi is rosszal válaszolunk, mert hát nem lehetek hülyébb, mint ő. Mondjuk mi ezt, és lassan az egész kultúránk abból áll, hogy ki mit tud magának megkaparintani, mindegy milyen eszközzel, csak ne vegyék észre alapon. Úgyhogy én is így éldegéltem, de csak éldegéltem. Mert nekem van egy olyan részem, amit úgy hívnak, hogy lelkiismeret, és az én születésemtől kezdve sajnos túlságosan fejlett volt. És ezért nem hagyott engem boldogan élni ezzel az életmóddal, úgyhogy aztán rá kellett jönnöm arra, hogy én nem erre a földre való vagyok. Mert ha olyan vagyok, amilyen én vagyok, akkor kihasználnak, ha pedig olyan vagyok, amilyenek ők, akkor nem vagyok boldog. Tehát én mindenképpen torszülött vagyok. Nem ez a helyes út, illetve nem ez a helyes ember, amilyen én vagyok, ehhez a világhoz. És ebben a szomorúságban taposva, depresszió mentem lefele, mind mélyebbre,
amikor aztán eljutottam oda, hogy találkoztam a mesteremnek a könyvével. Sri Chinmoy Meditáció című könyve jutott el hozzám, illetve én jutottam a könyvhöz, és azt elkezdtem olvasni. Ennek a könyvnek pedig az volt az üzenete, hogy te olyan légy, amilyen vagy. És te légy hű önmagadhoz. És az mindegy, hogy a világ veled mit csinál. Széttapos vagy nem. Te maradj következetesen az, aki vagy. Ezt éreztem én meg ebből a könyvből, az egészből. És emiatt aztán nekem valahogy ez jó jött, mert valahogy passzolt is. Tudnélik, én még szerettem volna még egyszer gyermek lenni. Én olyan boldog gyermek voltam, amíg nem fedeztem föl, hogy a hazugságban élek. Én mindenkit szerettem. Engem mindenki szeretett, és borzasztó szuper dolog volt gyermeknek lenni, gondtalanul, nem gondolkodni, nem számít, miből van a villanyáram fizetve, az egyéb, a minden. Te csak élsz. És a döntéseidet azt szerint hozod, mint gyermek, hogy mi okoz neked örömet. Aztán az emberből lesz egy felnőtt. És a felnőtt elkezd számolni. És azt mondja, hiába hoz most nekem örömet ez, mert az többet hoz. Tehát az ember kitér abból a világból, ami a gyermeknek a boldogság alapja. Én viszont szerettem volna még egyszer ilyen lenni. Elkezdtem meditálni, és akkor a mesteremhez kerültem, és megtanultam leállítani a gondolataimat. Megtanultam ellent mondani a racionális értelmemnek, megtagadni a gondolataimat, de nem önmagamot, és elkezdtem a szívemben élni. Hogy a spirituális lény csak akkor lehetsz, ha itt élsz, nem pedig itt élsz. És én ezt az útot járom, és jártam azóta is, mostanig, és mostantól járom, amíg élek, és ez egy csodás állapot, hogy ismét mersz, és tudsz azt szerint dönteni, ami a szíved mond. És a szíved azt mondja, ő ocsmány, ő utálatos, ő rossz indulatú, meg minden veled, de benne a szív olyan, mint én vagyok. És nincs köztünk különbség. És te ne az ocsmányságát, ne az undorító módját szeresd, hanem szeresd az ő szívét. És nincs egy ember sem, akinek ne volna szíve. Egynek sem. És mindeniknek a szívéhez hozzá lehet férni. Ez az emberi természetnek, az elvadult emberi természetnek is a gyenge pontja, a szíve. És ha a szívéhez tudsz jutni, akkor te győztél. Tulajdonképpen a probléma az, hogy mi nem tudatosan reagálunk a mindennapi életünkben a negatív dolgokra. Ez a pozitívra sem, de a negatívra, mivel nem tudatosan reagálunk, ezért nagyon sok hibát teszünk, illetve ugyanazt tesszük, amit a negatív velünk tesz. Mire gondolok én? Elmesélek egy történetet. Bementem a hivatalba, ahonnan el kellett hoznom a hajtási engedélyemet, a jogsit, mert hozzuk került. El volt véve, mert az autóm nagyon gyors. És bementem oda, hát a hivatal kongott, olyan sok ember volt bent, az illető szobához mentem, ahol vissza kellett volna kapnom az engedélyt. És bekopogtam oda, egy hölgy volt bent, és mondta, hogy mit akar? Mondom neki, hát csókolom, azért jöttem, mert
hajtási engedélyemet szeretném elkérni. Ja, az most nem lehet, mert most nincsen időm, se kedvem magával foglalkozni, komputerem se működik úgy, ahogy kéne, aztán majd, ha úgy van, akkor szólok, menjen ki, üljön le. Hát, ha nincs kedve, most már mit csináljunk? Ugye ilyenkor eldöntheted, ha van időd. Ha ilyenkor túl gyorsan gondolkodol, akkor reagálsz, és az nem végez pozitív eredményt. Úgyhogy én szót fogadtam, és kivonultam onnan. Az egyáltalán nem kedves hölgynek a jelenlétéből leültem a folyosón egy székre, ahol teljes egyedül létben voltam, úgyhogy nyugodtan elkezdtem meditálni. Felhúnytam a szemem, összpontosítottam, és ide bejöttem. És amikor itt van az én érzésem, akkor ugye a fejembe elcsendesedik minden. Itt a szívemben elképzeltem a hölgynek az arcát. Felelevenítettem, és mintegy láttam magamba, ahogy mondja nekem, hogy nincs kedvem magával foglalkozni, menjen ki, és ott volt az arca. És így a szívembe engedve őt elkezdtem szeretni. Nem csak szeretni, hanem elképzeltem, hogy a nő arca meg nagyobbodik. Kitölti az egész mellkasomat. És elképzeltem, hogy mosolyog ez a hölgy. És kedves. És akkor megéreztem, hogy mennyi baja van szegénynek. Mindenkivel zsörtölődik, meg családi bajai, meg mindenféle gondja van. Elkezdtem mondani, édes Istenem, adj már neki kicsit békét, szeretetet, legyen nyugta, legyen boldog. És én így őt szeretgettem, dédelgettem a mellkasomba, aztán megnöveltem még nagyobbra, aztán végül úgy volt, hogy én ültem az ő arcmásába, a képében, és ott nagy szeretetben, egyetértésben ketten elüldögéltünk. Egyszer csak nyílik az ajtó, és kiszól a hölgy, tessék parancsolni, befárad. Hújjé, befáradok. No, elveszi a nevemet, meg minden, és azt figyelj ide, hogyha mikor elvégezte a dolgát fenn a kasszánál, ugye a dolgot, a bírságot kifizettem, akkor jöjjek vissza, és nem kell sorba állnom, ha valaki itt lenne, és rögtön tessék parancsolni, befáradni, semmi probléma nincsen, így, meg úgy, meg amúgy. Na, én kifizettem vissza, és fáradtam, be is mentem, ő nagyon kedves volt, visszaadta a jogsimat, és fölállt, kikísért a bejárati ajtóig, mosolygott nekem, és kívánt szép napot. Én is kívántam neki szép napot, és ezzel békésen elváltunk. Most a kérdés az, mibe kerül ez, meg mibe kerül az, hogy másként reagálok. Kikérem az igazamot, a mindent, és elkezdek veszekedni. Tulajdonképpen mi mindig kiválaszthatjuk az útot, amivel élni akarunk. Mert ez a választási lehetőség mindnyájunk számára adott. Van egy pár történetem, ahol mindig éreztem, hogy megmentett engem Gurum. Például amikor elaludtam autóba, és egy alagúton mentem át, és elaludtam. Én mentem már neki a szélének, mikor kaptam egy hatalmas pofont. Egyedül voltam a kocsiba, de egy olyan pofont kaptam, hogy csattant. És a fejem megremegett, és fölébredtem, és visszakaptam a kormányt, hogy ne menjek a szélének. És a pofonnal egyszerre megjelent Gurumnak az arca. Úgyhogy
fölébresztett, hogy ne törjem össze magam. És még volt pár ilyen esetem, ahol ő mindig megvédett engem, hogy nehogy halálba vigyem magam, de én mondjuk nem sokat foglalkoztam és törődtem, mert valahogy a halálfélelmemet elveszítettem. És az egy nagyon érdekes helyzet volt, mert egyik pillanatról a másikra történt. Ez körülbelül 90-es évek vége fele volt, amikor egyszer reggel mentem munkába, és volt egy szörnyű balesetem. Én egy Volkswagen Golfon jártam, és szembeugrott velem egy Mercedes, és frontálisan összeütköztünk, teljes, direkt sebességgel. Engem a biztosítóöv megfogott, el is tört a mellcsontom, berepett. Meg éreztem, hogy a szemgólyém kijönnek a koponyámból, és akkor elöntött egy nyugalom, egy csendes, békés meditáció, és én ahogy ott ültem, a füstölgő roncsba, én elkezdtem meditálni. És olyan csodás volt, és abban a pillanatban megéreztem, hogy bennem többet nincs az, hogy jaj Istenem, mi van, ha meghalok. Persze, hogy ott meditáltam, az emberek futottak, eszméletlen, ki kell szedni. Aztán, hogy ne szedjenek ki, kiszálltam a kocsiból. Nem volt semmi bajom. De most egy érdekes dolog történt, most 2012. június 8-án, hogy mentem Szolnokra, illetve mentem Erdélybe. De Szolnok felé mentem a 4-es úton, mert már késő volt, mondom, hosszat nem megyek, hanem majd megalszom Szolnok vagy környékén. És Szolnok felé a 4-es út ki van építve, amely hol 2 sávos, hol meg 4 sávos. Én sajnos nem gondolkodom még autóvezetés közben sem, ezen úgy látszik, hogy azért kellene változtatnom, mert történt egy szörnyű dolog, hogy mentem a 2 sávos úton, a belső sávon, a gyors sávon, vagyis a szembejövő forgalom sáván. Este sötét volt, nem volt autó, én nem is figyeltem oda, és közben valamit bekapcsoltam a rádiónál vagy a navigációnál, és a feleségem fölkiáltott. Autó szembe! Felemeltem a szemem, oda pillantottam, és egész közel volt az autó. Hát én nem mentem lassan sajnos, 140-150 közt volt a kocsi. Hát az nálam lassúnak számított, de hát mit csináltam volna. Nem volt idő gondolkodni, úgy, ahogy volt, megrántottam a kormányt, és visszarántottam. A kocsi gyönyörűen kitért, és én mentem tovább. Még Marami kiabált, hogy jaj, ne olyan hirtelen, ahogy megrántottam a kormányt, de mire kimondta, ne olyan hirtelen, már a másik kocsi el is húzott mellettünk, mögötte jött egymás után még 2, úgyhogy 3 autó volt, aki szépen elütött volna szemből, illetve én üttem volna el szerencsétleneket. Utána egy olyan érzésem jött, hogy tulajdonképpen én most meg kéne nagyon legyek ijedve, és a szívem kellene verni, és figyeltem. Van szívdobogásom, nincsen, van valami problémám, nincsen. Elkezdtem mondani Maraminak, te én olyan nagy nyugalmat érzek, és minden velem úgy rendben van, de én úgy sajnálom azt az embert, akivel szembe mentem, mert ő valószínű, hogy nem ilyen tudatállapotban van, hogy ezt ilyen könnyen tudja venni, és mind arról beszéltem, hogy sajnálom. Az életben nem mindig biztos, hogy a harcias hozzáállás a legjobb a dolgokhoz, azokhoz sem, amelyek negatívak számunkra. Velem történt egy dolog, most a 2012 kora hónapjaiban, február, március, ilyesmi.
Ősszel volt még. Hideg ősszel volt, tehát november körül valahol elkezdett rázni a hideg, és én azt hittem, hogy megfáztam, és attól van a bajom. Aztán, amikor hazaérkeztem, akkor kellett mennem gyorsan vizelni, és tömény vért vizeltem. És az a hidegrázás még jobban elkapott, és ilyen véres rögöket vizeltem, meg mindenféle bajom volt. Amivel aztán nagyon ijesztő helyzetbe kerültem, mert végül is ez egy ilyen prostata ügy volt. Aztán felhívtam orvos barátomot, mert ez pont hétvégén történt, mint ahogy szokott is, és megbeszéltem vele, hogy milyen gyógyszereket szedjek, meg mindenféle, meg aztán hétfőn menjek orvoshoz. Ez pénteken volt, délután, és akkor nagyon felháborodtam. Nekem a testembe erre a részemre semmi szükség nincs. Ez egy gonosz rossz dolog, ezt én ki kell vágassam magamból, és én ilyennel nem foglalkozom, meg erre, meg arra, meg hogyha bajom van, én biztos, hogy nem akarom ezt tűrni, meg borzasztó nagy harc lett benne. És így telt el a pénteki nap, és így telt el az egész szombati nap. Aztán szombat estére megéreztem, hogy én nagyon rosszul vagyok. Én belsőleg nagyon rosszul vagyok, mert én a világon mindent el tudok fogadni. Az embereket, a problémákat, a mindenfélét, és én nem harcolok az emberek ellen, főleg ez volt az egész dolog. És mivel én ellenük nem harcolok, én egy olyan jó, békés életet élek, és most nekifogtam, és saját magamba harcolok. Nekem tulajdonképpen rájöttem, nem a prostata az én bajom, hanem az én bajom az, hogy harcolok ellene. Az ellen, ami bennem most rossz. Úgyhogy szombat este, mikor erre rájöttem, olyan 8 óra körül, 8-9 körül, leültem, elkezdtem meditálni. De akkor még mind véreset viseltem. Elkezdtem meditálni erősen, és elkezdtem elfogadni a prostatámat, és elfogadni a betegséget. És azt mondtam, hogy oké, nem vágatlak ki, te az én testemhez tartozol, vagyis az enyém vagy. Úgyhogy együtt fogunk élni vagy halni, de én nem harcolok ellened, minden jól van, bennem a legnagyobb béke van, és én nagyon hálás vagyok, hogy egyáltalán vagyok, és létezem, és ez így jó van. És elkezdtem meditálni tulajdonképpen erre a testrészemre. És azt elkezdtem szeretni, meg elfogadni. És úgy betegen, ahogy ő van. És a betegséggel együtt szerettem. Hát az érdekes az volt, hát ezzel meditáltam körülbelül 2 órát, 2,5 órát, akkora megszűntek a fájdalmaim teljesen, és másnap reggel már a vizelés abszolút nem volt probléma, ugye, mert azt is alig tudtam a vért kipisélni. Megszűnt a vér, mindenféle dolog megszűnt. Úgyhogy vasárnap estére tökéletes állapotban éreztem magam, és hétfőn elmentem egy híres professzorhoz, aki ilyen urológus, és jelentkeztem nála, aki megvizsgált engem, és azt mondja, hát nincsen semmi probléma. És akkor elmeséltem neki, hogy mi történt, és hogy történt, azt mondja, hát igen, az a prostatának volt a nagy baja, és daganat, és ez, és az, és most nincs semmi. És mondom, ez hogy van? Azt mondja, hát ez úgy van, hogy magának szerencséje volt.
Na mondom, akkor köszönöm, akkor rendben van. Aztán azt mondta, a gyógyszert ne is szedjek tovább, majd vizsgáltassam meg magam rá 3 hónapra, aztán meg 7 hónapra, vagy ilyesmi. Aztán még egyszer megvizsgáltattam magam, és eredményeket néztem, és minden rendben van, és most a prostatámmal fütyülünk a világra egyelőre. Szóval ez egy ilyen sztori, és ez azért érdekes, mert én ezzel arra jöttem rá, hogy tulajdonképpen a negatív elutasítás az iránt, a dolog iránt, ami nekünk rossz, a testünkbe, a környezetünkbe, vagy a lelkünkbe, vagy a pszichénkbe, vagy akárhol, de a testünkben is. Ez a negatív elutasítás, ez egy olyan rossz energia, amellyel tulajdonképpen felfokozzuk a harcot. Ez pontosan olyan, mintha szembeállsz és az bögdösöd, hogy még jobban piszkáld meg, és még rosszabb legyen a helyzet. Én nem hiszem, hogy a harccal, az elutasítással és a mindenképpen ragaszkodással a megszabadulás vagy iránt, tehát az ellen, az pozitív eredményt tud hozni. Az, ha mégis történik, az szerintem csak azért van, hogy erősítse a szabályt, hogy tulajdonképpen a beteg testrészünkkel is, a beteg környezetünkkel is, mi csak akkor tudunk egy normális, egészséges viszonyt visszaállítani, vagy létrehozni, hogyha azt elfogadjuk úgy, ahogy van, és megpróbáljuk a legőszintébben belülről a szeretetet gyakorolni. A meditáció megváltoztatja a gondolkodást. Megváltoztatja nagyon egyszerűen, de biztosan az egész hozzáállásunkat a tevékenységeinkhez, meg mindenhez. És főleg a stresszet, azt megszünteti. Régi időben mindig, amikor fáradt voltam, hát ez ugye főleg péntek estére következett be, amikor egész héten agyon gondolkodtam magam, és rohantam minden után, akkor péntek estére egy zsongás volt a fejembe. Az olyan volt, mintha itt a ketrecbe bezártak volna egy pár fenevadat, és azokat egy végben morogtak volna, tehát hogy zsongott a fejem, és minden idegesített. Mindegy, hogy mi volt, attól én már kész voltam. És mindig, mikor mentem haza pénteken, ez a helyzet volt a fejemben. Aztán hazaértem, aztán otthon a gyerekek csapkodták az ajtót, meg vidámkodtak, meg kiabáltak, és akkor én kész voltam teljesen, hogy nem lehetne az embernek itthon kicsi nyugta, akkor a feleségem, jaj, legyetek csendben, apa annyit dolgozik, és így és úgy. Aztán megittam egy pár üveg sört, ugye a 4-től aztán kezdett csend lenni a fejembe. És úgy aztán hétvégén kialudtam magam, úgyhogy akkor ez volt a sörös meditáció. Tehát akkor én még nem meditáltam, hanem így éltem. Na most eljött a meditáció, és amikor a meditáció elkezdődött, ugye hát nem is sokáig, már nem volt nagyon rég, hogy meditáltam, nem tudom pont mennyi, egy éve, vagy ilyesmi. Rájöttem egyszer, hogy ahogy megyek hazafele pénteken, a fáradtság, mi durzsol, és zsibong a fejembe, és zúg, az nem a fejembe van, hanem a fejem mellett van. És mondtam is a feleségemnek, te, nézd meg milyen érdekes, hogy nekem a
feszültség, meg a zaj, meg a fáradtság nem a fejemben van, hanem a fejem mellett jön, de itt mellettem még mind jön haza. Azt mondja, figyelj ide, te legjobb volna, ha az ilyeneket nem mondanád másoknak, mert meg lesz a véleményük, meg a diagnózis is, hogy mi a helyzet veled. Na szóval a zsibongó dolog a fejem mellett hazajött, és ez még egy pár pénteken megtörtént, és aztán elment. Már a fejem mellett se jött haza, és én azóta szellemi fáradtságot nem éreztem, annak pedig már 20 valamennyi éve van, úgyhogy a fejembe nyugalom van, sörök nélkül is. Mikor elkezdtem a meditációt, akkor olvastam a Mester Meditáció című könyvét, Széchenyi Csimmoly, és abban le volt írva, hogy a vegetáriánus táplálkozás, ez milyen fontos tudat szempontjából, hogy az állati ételt, az állati tudatot ne vigyük magunkba. Tehát ő spirituális szempontból nézte a dolgot, és én ezt persze olvastam, de nem voltam hajlandó ebbe az irányba lépést tenni, mert úgy gondoltam, hogy Széchenyi Csimmoly indiai, ezért egye nyugodtan ő a füveket, zöldségeket, én meg székely ember, eszem a húst. Tudnélik, a székely az mindig húst eszik, hogyha lehet. Nekem a kedvenc ételem volt a két bécsi szelet közt a téli szalámi, ez volt a szendvics, úgyhogy kenyér nem nagyon kellett hozzá. Persze a kezeim azok olyanok is voltak, az izületeim beköszvényesedve, időnként úgy fájtak, hogy ejtettem el a műszereket a kezemből, és akkor még csak 30 valamennyi éves voltam. Úgyhogy én a húsevést ezért nem akartam föladni, mert az én számomra az egy nagyon komoly kérdést jelentett volna, de történt egy napon, egy hétvégén volt, és a feleségem egy sültet készített, szép nagy darab sült volt, és fölvágta és kirakta, és tányéromra mondom neki, én ma húst nem kérek. Úgyhogy megettem a krumplipürét, meg a savanyúságot, mondtam valahogy én ma nem kérek húst. Mondom majd este, mert hidegen az mégis jobb. Van szerettem, aztán este sem tudtam megenni a húst. Ez ment 3 napig. Akkor már világos volt számomra, hogy mi történt, mármint, hogy a húst elutasítom és nem tudom megenni, az csak abból eredhet, hogy a gyomromban beteg vagyok, és ez a gyomorráknak egyik tünete. Úgyhogy ha az ember medicinát is tanul, akkor hamar rájön a dolgok eredetére. Így a feleségemnek mondtam, meg kell tervezzük a jövődet, mert az enyém már nincs. És elmondtam neki, hogy egy gyomorrákos kell legyek, már erre meg arra, és akkor elsírattuk magamat. Este leültem meditálni, és a meditációmban belülről egy hang azt mondja nekem, hogy te nem vagy rákos, neked semmi bajod nincs. Te nem azért nem eszel húst, azért nem eszel húst, mert én nem akarom, hogy húst tegyél. Mondom neki, és te ki vagy? Hogy én a lelked vagyok? Na mondom, jó hülye hobbid van, de tény, hogy nem tudtam megenni a húst. És akkor így hús nélkül táplálkoztam, le is fogytam, kezeim is meggyógyultak, de nagyon sajnáltam magam, és mind reméltem, hogy ez a dolog megszűnik, úgyhogy egy alkalommal még a bécsi szeletet megkóstoltam, mikor a gyerekeknek készítette a feleségem, de aztán megrágtam, nem tudtam lenyelni, ki kellett menni fogat mosni, és köbdösni, és minden bajom volt tőle, úgyhogy én így lettem vegetáriánus, egy kényszer dologból. Viszont én ma másképp látom a dolgot, és szerintem a vegetáriánus életmód az a spiritualitásnak egyik alapja.
amikor Szricsimói tanítvány lettem, akkor nagyon büszkén elmentem itt a bécsi központba, ahol volt 7 tanítvány, vagy ilyesmi, és bejelentkeztem náluk, hogy gyerekek, én is tanítvány vagyok. Ez egy pár hónap után volt, miután történt velem a nagy élmény, és a rengeteg sok terjedés, amit átéltem, amelyek megváltoztattak, amelyek teljesen megnyitottak, és végül úgy éreztem, hogy egyáltalán nem szégyellem magam, ha másokkal kell meditálni, és ezért elmentem, hogy találkozzak emberekkel, akiken keresztül eljuthatok a mesterhez, mert kíváncsi voltam a mesternek a fizikai jelenlétére. És ahogy bementem oda, elmondtam nekik, hogy hé fiúk, én is Szricsimói tanítvány vagyok. Néztek rám nagy csodálkozva, kérdezték, hogy hol, melyik központból. Mondom, hát innen Bécsből, ahonnan ti. Tehát ők azt nem tudják. Hát mondtam, az nem is lényeg, hogy mit tudtok, a lényeg az, hogy én tanítvány vagyok. Azt mondták, hát az nem úgy megy, mert ha Szricsimói tanítvány akarsz lenni, akkor azt meg kell kérni, és kell adni egy fényképet, amire a mester meditál, és aztán vagy elfogad tanítványnak, vagy nem. Lehet, hogy azt mondja, hogy te nem vagy az ő útjára való, és akkor nem fogad el. Mondtam, olyan nincs. Mert ez már egy letárgyalt ügy, én az ő tanítványa vagyok, és kész. Na, elég az hozzá, hogy nem sokat vitatkoztak velem, úgy látszik, ők már több éve meditáltak, rám hagyták a dolgokat. Aztán én bevásároltam ott mindenféle könyv, meg zenéből, akkoriban még kazetták voltak, és azokkal fölszerelve, zacskókkal elindultam volna haza, amikor egyikük azt mondja nekem, hogy te tanítvány vagy, akkor milyen sportot űzöl? Hát mondom, még én sportot űzek. Hát ez Szricsimóinak az útján úgy van, hogy mi nem csak a lelket, hanem a testet is edzük. Micsoda? Azt mondja, igen, hát akinek nincs valamilyen sportja, amit gyakorol, az elkezd futni. Futni. Igen, futni. Na mondom, ez egyszer csúnya ügy. És ti mind futtok? Azt mondják, igen, mi mind futunk. Mondom, hát én még a villamos után sem futok, mert majd jön a következő. És egyébként is a futás az egy veszélyes dolog a szívnek, meg nekem semmi kedvem hozzá, hogy büdös legyek a futástól, de én akkor nagyon ledöbbentem. Na mondom, engem megint átvertek, ez a Szricsimói átvert, mert annyiféle szépet, jót leírt a könyvébe, a meditációs könyvébe, de egy szó nem volt róla, hogy ott kéne sportolni, vagy valamit csinálni. És én ugyan felfogadtam, hogy egy évet úgy élek, ahogy ez a mester tanítja, most tessék, most kiderül, hogy itt sportra, futásra megy a játék. Na mondom, ez biztos, hogy én nem csinálom. Akkoriban ugye gyermekekkel járogattunk sétálni, kivittük őket a bécsi erdőbe, ott láttam embereket futni, még velem egyidős öregeket is, akkoriban én még öreg voltam, és láttam, hogy ott futnak az emberek, meg hegyen fölfele is futottak meg. Ó, mondom, ezektől tanácsot ne kérjen, mert ezekkel valami baj van. És én mindig a sörkimérő helyeken leragadtam, gyerekek körbe játszottak, sétáltak, meg futkároztak, mert azok a padoknak ott bécsi erdőben, a Sörös Korsó mellett ott mágneses erejük van, ami az embernek a fenetkét oda ragasztja. Onnan nem tudsz megmoccani. Ezt a bécsi vendéglátóipar rendezi ilyen elektromágnessel, az a gyanúm. Elég az hozzá, hogy én szomorúan hazamentem, mint egy leforrázott pudli, és mondtam, na, ennek is vége, ez egy szép álom volt, de úgy látszik nem jön össze. Viszont másnap reggel fölébredtem, és azt mondtam, ígéret az ígéret. Te azt mondtad, egy évet úgy élsz, most aztán azért, mert nehéz, most feladod, az ígéretet nem lehet feladni,
És másnap el is mentem egy sportüzletbe, ahol bevásároltam magamnak jó masszív cipőket, hogy a bokámot tartsam, mert ugye lúttalpam is van, azt se a futások találták ki, és ezekkel a cipőkkel aztán elmentem, és profi gagya, meg t-shirt, meg mindenfélével elkezdtem menni kocogni a Dunapartra, ahol laktunk. Hát ott egymástól kb. 40 méterre volt két nagy fa, és én egyiknél tartottam, a másikot meg megöleltem, és ott kilihegtem magam, és az egy szörnyű állapot volt. 85 kilós voltam akkoriban, hatalmas nagy pocakkal, sörpocakkal, de úgy éreztem magam, mint egy terhes. Mindig, mikor kocogtam, lötyögött külön a pocak, és szittem a világot, de főleg Szöcsimót, meg mindenkit, hogy engem ilyen helyzetbe hoztak, hogy én így kell szenvedjek. Aztán az volt az álmom, hogy én tudjak futni 10 kilométert, mert gondoltam, ahol már aztán szalonképes vagyok, mint Szöcsimót tanítvány, meg öreg ember úgysem kell többet tudjon futni, mint 10 kilométert, és azt el is értem csoda módon, 3-4 hónap alatt hihetetlen módon, aztán attól kezdve mindig vigyáztam, hogy nehogy egy lépéssel is többet menjek, mert végül is nekem 2 gyerekem volt, családapa, azokat nem lehet árván hagyni. Aztán minden reggelbe öltöztem futóholmiba, és lestem az ablakon, hogy hát, ha egy kicsit csepegne az égből valami, hogy ne kell menni futni, mert hát az ember mégis tüdőgyulladásnak nem teheti ki magát. Úgyhogy így kezdődött el az én sport irányába törekvő életem, és végül aztán eljutottam oda, hogy ebből számtalan maraton lett, és 100 kilométeres, és mindenféle dolog. Tehát mindig egy kicsivel, ha többet teszel, mint az előtt valónak, akkor eljutsz oda. És az volt az én számomra a legnagyobb dolog, amikor 40 éves koromra, születésnapom alkalmából elmentem a parkba, és futottam 40 kilométert. Azt úgy éreztem, hogy a lehetetlennek adtam egy hatalmas pofot, és nincs is olyan, hogy lehetetlen. És valójában a lehetetlen nem más, mint a meg nem valósított lehetőségeknek az összessége. Mert ugye 40 méter tud az ember futni, aztán tud 200-at is futni, aztán tud 1 kilométert futni, és így tovább. Szóval mind a nagy vastag kötél, azt hiába téped, nem tudod elszakítani, de ha minden szálát külön elszakítod, akkor a kötélnek vége. Én nagyon sok pénzt veszítettem el. És ezeket a pénzeket mind azért veszítettem el, mert valamilyen vágyat tápláltam. Mert el akartam valamit érni, amit nem kellett elérni. És az ember azzal hibázik, hogy megpróbál olyat elérni, ami nem az ő útjában van, ami nem kell neki meglegyen. És akkor én a mesteremet ilyenkor mindig megkérdeztem, Guru, azt csinálnám, mert akkor ez és ez lenne. Hogy tegyek? Akkor azt mondta, hallgass az érzésedre. Ó, okos volt a mester. Nem mondta, tedd meg, vagy ne tedd meg. Hallgass az érzésedre. De akkor én ahelyett, hogy higgadtan beüljek ide, és az érzésemre hallgassak, akkor hagytam, hogy az a vágy, vagy az elképzelés, az váljon az érzésemre. És ezt mint kezdő elég nehéz túlszárnyalni, viszont hogyha a mesterem mindenből kihúzott volna, sohasem tanultam volna meg. Na most a tandíj az fájdalmas volt, én nagyon sok pénzt veszítettem így, és akkor az érzésemre hallgattam, és akkor nem volt, hogy szidjam a mestert, mert végül is én az érzésem szerint cselekedtem. Aztán jött időszak, amikor a guru azt mondta, hogy oké, ezt tedd meg, és én megtettem, és meg is vesztettem, és meg is elvesztettem.
És akkor mondtam, hogy lehetett ilyen kegyetlen ez a kor. És akkor rájöttem, hogy tulajdonképpen megint én voltam a hülye, hát nem hülye, hanem megint én cseleztem ki magam, mert azzal, hogy én a kérdést úgy tettem fel, hogy benne volt az én vágy gondolkodásom, benne volt az, amit én szerettem volna. És amikor a mester látta, hogy én annyira égek, azt mondta, hát akkor esd bele, és égesd el magad. És azt mondta, oké. Úgyhogy én így is veszítettem pénzt. De pénzt mindig akkor veszítettem, ha nem hallgattam ide. És az olyan érdekes volt, és most utólag jövök rá arra, hogy tulajdonképpen nekem a belső lényem sohasem akarta, hogy én pénzt veszítsek. És én mindig avval vigasztaltam meg magam, hogy az úgy kellett legyen. De máma tudom, hogy az nem kellett úgy legyen. Azt én csináltam. Tehát az ember mindig elrontja a játékot, illetve az életét sokkal rosszabbá teszi, mint amilyen kéne legyen. Még akkor is, ha már egy ilyen nagy spirituális mester mellett vagy. Mert a tanulási út az felgyorsul a mesternél, de nem áll meg. Tehát a mester, ő tud. De hogy te azt megtanuld, amit ő tud, valahol tandíjat fizetsz. Na most, hogy életeken keresztül, vagy hirtelen 10-20 év alatt, az még mindig jobb a gyors út. Spirituális útam elején én nagyon határozott voltam, hogy én ezt a dolgot megcsinálom. És én a leggyorsabban csinálom meg, ahogy csak lehet, hogy elérjem a célt. Ennek érdekében hajlandó voltam mindenféle kompromisszumra, és úgy gondoltam, hogy az értelmembe a csendet akkor tudom leggyorsabban megvalósítani, ha mindenféle bejövő ingert megszüntetek. Egyik napról a másikra abba hagytam a tévénézést, abba hagytam az újságolvasást, mindenféle dolgot, sőt, szakirodalmat sem olvastam. És megpróbáltam mind csak meditálni. Tehát egy olyan húzás, belső feszültséget hoztam magamba létre a cél érdekében. Ez viszont egy erőszak. És ez nem működik. A spiritualitásban az erőszak nem működik. Akár magaddal szemben gyakorlod, akár a világgal szemben gyakorlod, az nem a megoldás. No de hát én ezt nagyon büszkén rendeztem, és évekig nem olvastam semmit. Nem írok, nem olvasok, spirituális vagyok elven, és pár év után viszont kaptam egy konferenciáról egy értesítőt, és az egy olyan téma volt, az implantológia, még engem érdekelt. És gondoltam, no most már ennyi év után menjek el egyszer még én is oda, és nézzem meg, hogy hogy működik. Hát ugye éveken keresztül, mivel nem voltam, hát most elmentem oda, kaptam egy jegyzettömböt, meg mindenféle prospektus, meg beültem oda, és az emberek kezdtek jönni, és beszélni, és én jegyeztem, és figyeltem, hogy miket mondnak, mi a jó, és annyira zavart engem. És én rájöttem, hogy én tulajdonképpen már nem tudok úgy gondolkodni, mint azelőtt. És ahogy itt a fejembe jegyzeteltem, meg a fejemet dolgoztattam, rájöttem, hogy én borzasztó szűk helyen élek. És én ezt nem szeretem. De egyenfene már ide eljöttem, most már a konferenciát végigülöm, de félrerögtem a papírt, a vizét, a minden, néztem az embereket, beültem ide a szívembe, és elkezdtem meditálni. És csak hallgattam, ami folyik, de végig megpróbáltam innen hallgatni. És ahogy innen hallgattam, eltelt 2,5 nap. A 3 napos kongresszusból az első fél nap után feladtam a tanulást, és elkezdtem ezt csinálni. Mikor vége volt a kongresszusnak, akkor de jó, kipihentem magam. Ennyit meditálni,
soha nem lett volna időm, ha el nem jövök ide, ezután is eljövök, milyen jó volt. És ahogy valamire gondoltam szakmailag, amiről ott többek között is szó volt, rájöttem, hogy hoppá, én ezt tudom. Csak ezt és ezt mondtam. Még azt is tudtam, ki mondta. Nagyon csodálkoztam. Mikor hazajöttem a munkahelyemre, mindent tudtam. Mindent. És tudtam használni. És tudtam, hogy miért mondták, és milyen statisztikából, meg mindenféle tud. Akkor elkezdtem gondolkodni, meg ember. Az információnak a beraktározása az nem csak a fejen keresztül történhet. És a memória egyáltalán vajon a fejben van-e, hogyha te nem figyelsz valamire, és mégis tudod? És akkor fedeztem fel ezt a dolgot, hogy a spirituális szív az, amelyen keresztül lehet tanulni is. Hogy amikor óvodás gyerekek vagyunk, és megtanuljuk az óvodás versékéket, a fejünk egész máshol jár. Fogalmunk nincs, hogy kell gondolkodni. Nincs egy szervezett értelmünk. Kis gyermekeknek semmi. És olyan vidáman szavalják a verseket. Emlékszem, a bátyám tanulta a verseket, én játszottam a játékokkal, én még nem kellett iskolába menjek, szerencsés voltam, és az ő hosszú versét, amit tanult, kínlódott szegény vele, anyámmal tanulták, és amikor mondta fel a versét, én beleszóltam, hogy az hogy van. Azt mondja anyám, hogy te hallgass, mert te úgyse tudod. Mondom, én tudom. Na mondd el. Végig mondtam az egész verset. És az iskolában végig így voltam, én mindent tudtam mindig. De ha a tanítónő mérges volt, vagy megszidott, ami elég gyakori volt, akkor semmit sem tudtam. Nulla voltam. És ez így működik a gyereknél. A gyereknek a szíve becsukódik, ha megijeszted, és akkor nem tud semmit. Neki itt nincs semmi, neki innen van. Csak én azt nem gondoltam volna, hogy ezt felnőtt ésszel, illetve felnőtt állapotban is lehet végezni, úgyhogy ezt a tapasztalatot szereztem akkor én meg. Tehát a tudás az jöhet máshonnan is. Végül is az igazi tudás az nem a fejben van. A spirituális tapasztalataim mindig a testemmel történtek. Persze volt kivétel is, tehát tudatilag vagy az egész testemmel átsíklok egy más valami lénynek a tudatába, vagy valamibe, vagy pedig elhagyom a testet. A testnek az elhagyása az is érdekes, de az nem olyan nagy élmény, mint amikor az ember az egész testével követi a folyamatot, és azzá válik testestől. Mikor egyszer történt, ez is a meditációs éveim elején, vagy talán már az legelején az első évben, hogy egy vasárnap délután ledőltem, gyerekek játszottak, a feleségem velük volt, még kicsik voltak, és én ahogy ott a diványra ledőltem, néztem a gyerekeket, elaludtam. És rendesen horkoltam. És a következő pillanatban én a mennyezetről láttam a testemet, ahogy az ott horkol, meg láttam a gyerekeket, ahogy játszanak, és figyeltem, hogy mit beszélnek. És ez annyira érdekes volt, de valahogy nem volt számomra olyan különleges. De mondom, én most megjegyzek mindent, amit beszélgetnek, mert mikor felébredek, úgysem fogják elhinni, hogy én ezt tudom. Úgyhogy szépen megfigyeltem, ott még a mennyezeten ide-oda mozogtam, ilyen meg olyan szögből tudtam nézni a helyzetet, amit történt, aztán, hogy nem, egyszer csak a testem fölébredt, és akkor én ismét abba voltam. Aztán a gyerekeknek elmeséltem, mondták, te aludtál, mondom, nem, én mindent tudok, és valójában el is meséltem nekik, amit mondtak. De hol az értelem? Tulajdonképpen az értelmed alszik.
te hogy tudsz megjegyezni dolgokat? Tehát végül is nem biztos, hogy az értelem az, ahol mi a memóriát tároljuk, és ahogy hallottam az agykutatóktól, akik ezeket keresik, nem mindig volt ilyen. Most ez a testből való kimenettel vagy mássá válás, tudatilag átsiklani, ez egy folyamat volt, amely aztán megindult bennem. Legelső alkalommal, amikor történt, arra most is emlékszem, mert az annyira hihetetlennek tűnő dolog volt. Svájcban voltunk egy tanítványtalálkozón, és szünet volt, meditáció után. Én kijöttem a szünetről, fent voltunk az emeleten egy folyosó előtérben, és elindultam, hogy menjek le a földszintre. Visszanéztem, és láttam egyik régi tanítványt, a Kailash a neve, és ő volt az első tanítvány Európában, Sri Chinmoy tanítvány, és ahogy őt megláttam, egyből a testem megváltozott. És elkezdtem nőni, az egész arcvonásaim mások lettek, és én éreztem, hogy én ő vagyok. De egy az egybe. És akkor nem csak, hogy én, Fülöp Sándor, Kailash testben vagyok, hanem teljesen átalakult, és minden csak Kailash. És akkor néztem őt, meg magamba éreztem, és mondom, hogy van, hogy belőle kettő van. Egyik állott, beszélget valakikkel, az egyik meg megy le a lépcsőn. És végig, amíg mentem le a lépcsőn, én végig ő voltam. És akkor megállt az értelme, mondom, állj meg ember, akkor hol vagyok én? Mert volt egy olyan is, hogy én. És azzal most mi van? Tehát ez az azonosulás annyira tökéletesen tud működni, hogy az ember saját magát elfelejti. Így jártam egyszer, illetve többször is, a családomon belül is, mikor a család ült a konyhába, és ők már reggeliztek, én odajöttem későbben, és ahogy leültem, éreztem, hogy én az a 3 ember vagyok. De mondom, akkor hol a 4? Mert volt egy olyan is, hogy én. Na és pontosan a tegnapi nap voltunk valahol kirándulni, és egyszer csak meditáltunk, és meditáció közben éreztem, hogy én a kutyám vagyok. Beauty. Én Beauty lettem. És ahogy Beauty voltam, az borzasztó érdekes volt, mert én ott voltam a földön, a 4 lábammal, és onnan néztem körül, és láttam Maramit. A feleségem, persze az nem a feleségem volt abban a pillanatban, hanem a gazdasszony. És utána kezdtem érezni, állj meg ember, mert hol van akkor a gazdám? De az a gazdám az én voltam, akkor most ki az én? Szóval hirtelen elfelejted azt, hogy én, mert valami más leszel. Tehát ezek a tapasztalat sorozatok, amelyeken én átmentem, ezek a spirituális tapasztalatok, azt eredményezték, hogy elkezdtem tudni emberekkel azonosulni. Aztán ez annyira ment, hogy valakit megnézek, ránézek, és megkezdem érezni. És akkor fel tudtam venni az ő arcát. És mindenkivel tudtam ezt csinálni, kivéve a mesteremmel. És ez nagyon bosszantott engem, mert én inkább vele szerettem volna. Aztán, ahogy az évek teltek, bejött ez is. És végül is aztán minden meditációmban én tulajdonképpen, ahogy meditáltam, éreztem, hogy a testem átalakul, átformálódik az arcom, a mindenem, és én a mester vagyok. Úgyhogy az azonosulás, tehát tulajdonképpen a tudatnak a szabadsága, úgy jelölhetném meg az azonosulást, az annyira valóság tud lenni, hogy az ember érzi, hogy az tulajdonképpen pont egy olyan valóság, mint hogy ebben a testben én most Fülöp Sándort játszom. Én ugyanúgy lehetek bárki, lehetek bármilyen más test, vagy bárki más. Sőt, nem csak ember, hanem bogár, a tapasztalatom szerint, vagy a
kutyus, vagy akárki. Az emberek sokat foglalkoznak azzal, és nagyon kíváncsiak, hogy mi volt előző életünkben. Legalábbis azok, akik hisznek az újjászületésben, a reinkarnációban. És ezzel én is foglalkoztam annak idején, még a spirituális életem legelején, autohipnózissal be tudtam menni, és olyankor bementem egy mély csatornába, olyan volt, mint egy kanál is, ami a föld alatt megy el, és ahogy abban mész visszafele, mindenhol lyukak voltak le. Ezeken a lyukakon jött be fény, és én azokon a lyukakon föl tudtam menni, és megnézni bármikor, hogy hol, mikor, mi történt velem, ki voltam én. És engem is érdekelt ez a dolog, addig a pillanatig, aztán kibújtam egy helyen, és láttam, hogy mindenhol szomorú emberek vannak körbe, mert ahol a fejem kibújt, én egy ágyba voltam, és ahogy körülnéztem az ágyba, láttam egy holttestet, aki én voltam. És én a holttest mellett néztem a szomorú embereket, akik a halál pillanatában jelen voltak ennél a testnél. Na mondom, hát akkor nézem meg, hogy ki is volt ez a halott azelőtt. Visszabújtam a kanálisba, és mentem még egy lyukat visszafele. De nagyon érdekes volt, mert én akárhol tudtam kimenni. És kimentem ott, és láttam, hogy jön szembe egy tag, aki egy hosszú ruhába volt öltözve, meg különleges fejfedője volt, meg minden, és jött le egy márvány lépcsőn egy olyan palotaszerű dologba, és tudtam, hogy ez én vagyok. És elindultam feléje, hogy nézzem meg, hogy ki vagyok, és akkor bejött egy olyan érzés, hogy engem ez nem érdekel. Engem nem érdekelhet, mert ez nem tudja megváltoztatni az én jelenemet, ebből nem leszek én több, és a múlt, az elmúlt, az por, és soha nem tudja befolyásolni azt, ami máma vagy, legalábbis pozitív irányba. Az egy nagyon ritka alkalom kell legyen. Úgyhogy én aztán megfordultam, és visszabújtam, és többet soha-soha nem foglalkoztam azzal, hogy én ki vagyok, vagy ki nem vagyok. Mivel nekem a spirituális életem legelején megadatott az a hatalmas élmény, hogy testemmel együtt kinőttem a világűrbe, és azzal váltam. Én borzasztó követelőző és igényes lettem a mesteremmel szemben. Mindig követelőzve és agresszíven, szinte agresszíven, vagy illetve belsőleg agresszíven is követeltem tőle valamit, hogy ő adjon nekem valamit, hogy engem vegyen észre, és ismét adjon, mint többet és többet. Nagyon sokat voltam mesteremmel együtt, és én mindig behatoltam a szemeibe, ő meg türelmesen tűrte, olyankor a tekintete üressé vált, én belementem, és ott bent úgy éreztem magam, mint egy puha, vattaval kibélelt szobába, ahol vigyáznak rád, hogy ne legyen semmi bajod, de nem enged tovább menni. És én hiába követelőztem, valahogy mindig jött egy válasz, miért akarsz tőlem valami részt elvenni, mikor megkaphatod az egészet is? De én nem értettem ezt meg. Bárha belsőleg mondta, tudomásul is vettem, de soha nem tudtam elfogadni akkoriban, és nem tudtam megérteni azt, hogy mi az, hogy mindent megkaphatsz. Ugye a mesterem egy olyan ember volt, aki átment ezeken, és azt az állapotot, amely spirituális tapasztalatokat én időlegesen megéltem, ő azokat élte 24 órán keresztül és egész életében.
Na most ő adta ezeket a tapasztalatokat, az ő segítségével szereztem meg, és ő nagyon jól tudta az útat, hogy vigyen engem oda. De én az egómmal próbáltam ezt megszerezni, megvalósítani, de az, hogy mi spirituális lények vagyunk, mi azt nem tudjuk innen a fejünkből tudomásul venni. Mi pontosan csak akkor tudjuk ezt tudomásul venni, fölismerni, átélni, hogyha mi nem a fejünkből, vagyis az egónkból élünk, hanem elmegyünk onnan, és a szívünkből élünk. Úgyhogy az egónak a leépítés az egy folyamat volt, és ebben a mesterem aztán, ha szükség volt rá, nagyon kegyetlenül tudott elbánni a tanítványaival. Emlékszem, egy alkalommal valahol Németországban voltunk, nem tudom pontosan, hogy hol, de egy ilyen összejövetel volt, a mester ült a foteljébe, és volt egy olyan idő, hogy ott mindenki kötetlenül beszélgethetett, meg nem együtt meditáltunk, vagy nem folyt valami program. És én ott hátul ültem, meg nagyon coolul mindenkinek, akit ott álltak körül, mert én egy nagyon érdekes gyerek voltam azzal, hogy én mindent ellocsogtam, ami velem történt spirituálisan, és ott járt a szájam, és bőcsködtem, valószínű, hogy aznap guru mosolygott is nekem, vagy valami jót mondott, vagy megdicsért, tehát az egóm jól ki volt nőve, és aztán elkezdődött a sétameditáció. A sétameditáció az olyan volt, hogy a mester előtt mentünk el, és körbe sétálva meditáltunk, néztünk a szemébe, és a szemén keresztül valamit adott. Meg tudtuk, vagy nem tudtuk meg, de mindenkinek adott valamit, azt, amit kellett kapjon. Na és ott ment is a sor, de hát én nem sokat törődtem vele, most amikor láttam a sornak mindjárt vége van, ott utolsóknak beálltam én is, hogy rázzam le a séta meditációt, mert hát érdekes volt ez a beszélgetés hátul, és akkor a mester csinált velem valami érdekeset. Ahogy mentem és közeledtem hozzá a sorba, éreztem, hogy mind kisebb leszek, de az egész testem. Itt is, most is, mint minden spirituális tapasztalatomban, a testtel együtt történtek a dolgok, és kisebb lettem, és az előttem lévőnek csak a válláig értem. Aztán, ahogy tovább mentem, még kisebb lettem, még kisebb, már csak a derekáig értem. Akkora voltam, mint egy 8-10 éves gyerek, mikor előtte álltam, a fotelbe egy hatalmas nagy ember, elől a lábai olyan nagyok voltak, és az egész olyan nagy volt, és én ott mondom, Uram Isten, néztem körbe, én most törpe lettem, vagy mi lett velem? Mind néztem az embereket, hogy vajon látják, hogy én ilyen kicsi vagyok? És ahogy mentem vissza a helyemre hátrafele, úgy jött vissza a méretem is, és viszont, ami érdekes, a büszkeségem, meg a bősködésem az ilyen összezsugorodva maradt, úgyhogy ő ilyen érdekes tapasztalatokat adott, nem mondta, nem beszélt, ő megpróbált belülről tanítani. Nem mondta, hogy te, Gunagri, az nem illő, hogy te itt jártatod a szád, mikor itt én meditálok rátok, vagy valami, hanem megmutatta, hogy hé, fiú, a te helyed itt van, nem pedig ott. Úgyhogy sok ilyen tapasztalat jött, és csodálatos dolgok is voltak. Na most azáltal ugye, hogy az én gurum, Szőcsimmoly, spirituális mester, neki nem voltak határok. Mindig mondta is, hogy azt képzeled, hogy te szabad ember vagy, ha nem tudsz a másikba belemenni, és a másikon keresztül érezni, látni, vagy gondolkodni, vagy tudni, hogy ő mit gondol, és átélni azt. És azt ugye mi nem sokat értettünk ebből, mert hát ilyen tapasztalatunk nem volt. De volt nekem egy érdekes tapasztalatom vele egy alkalommal. Ültünk együtt, hát 100-150 ember, vagy még több is, közönség, ő ült szembe egy fotelbe, és folytak előadások. Tanítványok
begyakoroltak ilyen rövidebb színdarabkákat, vagy énekeket, vagy akármit, és azok úgy folytak, előadások mentek, és elindult valamilyen vidám, humoros előadás, ami mindenki úgy kacagott, hogy estek ki a padból. De én elülültem második vagy harmadik sorba, és egész közel Guruhoz. Néztem a szemeit, engem nem érdekelt az előadás, csak a szemeit néztem. És ahogy néztem a szemeibe, láttam, hogy ő is elkezd engem nézni. Úgyhogy egymással farkas szemet néztünk, és már eltelt jó idő, egy 15-20 perc, mindenki csak kacagott. Egy hosszú, vicces dolog volt, én nem tudom, miről volt szó, mert abszolút nem tudtam odafigyelni, nem is akartam, én csak a szemeket néztem. És történt egy érdekes dolog. Egyszer csak el kellett forduljak, és kezdtem nézni a színdarabot. De akkor éreztem, hogy nem én nézem a színdarabot, hanem ő nézi. Az én szemeim átváltoztak, és az övé lett. Az egész arcom ő lett. És így tulajdonképpen az én szemeimmel ő nézte. Visszapillantottam rá, és láttam, hogy az ő szemei be vannak hunyva. Már nem tudtam a szemébe nézni, de azt éreztem, hogy én a színdarabot kell nézzem, mert a mester a színdarabot akarja látni. És ha ő látni akarja, most az én szemeimet használja erre. És így valahogy olyan érdekes lett, hogy én a mester lettem, de ugyanakkor megmaradt az én is bennem. És megtapasztaltam azt, hogy általa és rajta keresztül, hogy ahogy én más lénybe mentem, ő ezt szabad akaratából úgy játsza, hogy akarja. És éreztem is, hogy az üzenet az, látod, én te vagyok. És amit te látsz, azt én látom. Amit te gondolsz, azt én tudom. És ami te vagy, az minden én vagyok. És minden, amit neked van, add ide nekem. Mert minden, ami nekem van, odaadom neked. És akkor elöntött a nagy hálaérzés, ezért a tapasztalatért, és ez egy csodálatos dolog volt, és én ezt a hálát mind öntöttem feléje, már vége felé volt az egész dolog, azt hiszem már le is járt a színdarab, tapsoltak, és én csak hálálkodtam neki, és a hálaérzéstől egy gyönyör öntött el. És én néztem őt, kipillantott a szemeivel, és azt mondta, Gunagriya, beautiful. Hát én mondom, igen, ez az. Ez egy olyan élmény volt nekem, akkor emlékszem, ezt az azonosulás miatt mesélem el, hogy mi lények nem elválasztott lények vagyunk. Én akkor egész éjjel nem aludtam, mert hiába hunytam be a szemem, egy végben fény volt. Hiába próbáltam lecsukni és elaludni, nem kellett aludnom. Ebben az állapotban tulajdonképpen nincs szükséged a sötétségre, mert nem is kapod meg a sötétséget, ilyenkor csak fény van. És ez az én fejlődésembe, illetve a tapasztalataimba, ugye, mint mindig, ami a mesterrel történt, a legnagyobbak és a legfontosabbak voltak. A mesteremmel egy szoros kapcsolatot lehetett tartani. Csak a lényeg az volt, hogy ne próbáld azt a kívülről megtenni, hanem a belső odaadás volt a kulcs, amivel ő hozzá lehetett jutni. Ha az már megvolt, akkor tulajdonképpen minden működött. És ő mindig azt mondta, hogy én számotokra itt vagyok, és minden, ami neked van, add nekem. Tehát azt jelenti, hogy ha az életedben rossz dolgok vannak, azokat mind add nekem. Minden rossz gondolatodat, minden rossz érzésedet, minden problémádat dobd belém. Úgy is fogalmazott, hogy én vagyok számotokra a szemetes vödör.
ahova rossz piszkozatot beledobod, meg mindent, amire nincs szükséged, el kell valahova dobd. De most a belső életetekben én vagyok az, ahova el tudtok mindent dobni. És történt egy érdekes tapasztalatom vele, mikor ismét együtt voltunk, és őt masszírozták, én meg meditáltam. Én mindig ott ültem, ahány mennyit csak lehetett az ő jelenlétében, és pár ember voltunk csak ott, és ahogy meditáltam, nem akart működni. Nem tudott működni, mert az értelmem nem tudtam megállítani. Akkoriban még nem úgy volt, hogy stop, és akkor aztán most csend van. Hanem megindult a fejem, és rosszabbnál rosszabb és szörnyű gondolatokat hozott be, és ocsmány, és undorító, és mindenféle dolgot, és az egyre erősödött. Én pedig nem tudtam, mit csináljak. Akkor eszembe jutott, amit ő mondott. És gondoltam, én nagy szeretettel néztem őt, sajnálattal is, de mondom, ez most már a tiéd lesz, és én teljes belső erőmmel, ahogy tudtam, ezeket a gondolatok, hogy következőkor megjelent, hogy belelöktem. Mondhatnám azt is, beledöftem az ő testébe. És a teste, hogy ült, mint egy áramütés, megvonaglott az egész, mint amikor valakinek egy elektrosokkot adnak, ki se nyitotta a szemét sem semmit, de azoktól a gondolatoktól, attól a sok rossztól egy ilyen reakció volt neki testileg. Úgyhogy ez a dolog működött is, és ma is működik, a mesternek át tudom adni a problémákat, át tudom adni a rossz dolgokat, és mindenféle problémát, amely az útamon akadály. A spirituális életben a cél, ki vagyok én. Erre a kérdésre a válasz. Az út oda viszont a boldogság. Az elején, mikor elkezdtem a spirituális életet, egy párszor jelent meg bennem egy leírhatatlan és ok nélküli örömérzés. Egy boldogságérzés. Emberi öröm méretei túlhaladó érzés, és ezek úgy időnként megjelentek, és olyankor nem nagyon tudtam, hogy mit kezdjek magammal, csak vigyorogtam ok nélkül, és ha a rendelőben történt, mindig maszkot tettem, hogy ne lássák, hogy én röhögök, de nem bírtam magammal. Az elején mindig attól féltem, hogy talán túl sokat meditáltam, és most fogok bedilizni. De aztán ez az állapot kialakult, és hatalmas, nagy spirituális tapasztalatokhoz vezetett. Emlékszem, egyszer Szingapúrban voltunk, mert át kellett szállnunk repülővel. De hosszabb időt voltunk ott, kellett várni, sok órát, 6-8 órát, vagy ilyesmit, és ezért felültünk egy ilyen turista buszra, ami a repülőtérbe a várakozókat elvitte egy városnézésre. És Szingapúr ezért az én emlékezetemben mindig egy csodahelynek maradt meg, bár én azelőtt is voltam Szingapúrban, mikor az első könyvemet írtam, azt ott írtam meg tulajdonképpen, a harmadik kívánságot, nagy részét ott írtam meg 10 nap alatt, 2 hét alatt, de ez az állapot, ami volt, sétáltunk, néztük Szingapúrban az utcát, meg ott egy hajóra is felültünk, és engem elkapott ez az érzés. De ez kiterjedt, ez megnőtt, ez emberi méreteken túlment, leírhatatlan, elképzelhetetlen öröm, amelyet én tulajdonképpen a gyönyör szóval írok le, hogy aztán ez valóban mennyire az isteni gyönyör vagy nem, azt nem tudom megmondani,
De ez nem egy olyan, hogy jaj, amikor olyan nagyon erős üzülsz, még a hátad is borzong bele, hát itt minden test részed, az összes sejtjeid részt vesznek ebbe a rezgésbe. A tested könnyeddé válik, mintha nem is lenne, mintha az anyag nem is létezne. Benned csak egy gyönyör fény ömlik le is fel, és nem bírsz lélegzeni, mert minden légzés a gyönyörnek a fokát addig növeli, hogy egyszerűen nem bírsz magaddal. És az én Szingapúrban órákon keresztül ebben az állapotban voltam. Én nem is mondtam el a feleségemnek, ketten voltunk együtt akkor, mert én ezt éreztem, hogy ezt nem lehet egyszerűen szavakkal elmondani, ez emberi nyelvnek nincsenek kifejezései arra, amit én most átélek. Na, mire visszaértünk a repülőtérre, akkor ez az állapot szép lassan abban maradt és megszűnt. Ugyanegy ilyen állapotom volt még egyszer, ilyen méretű és ilyen hosszú tartalmú, hát akkor ennyire hosszú nem volt, New Yorkban. New Yorkban voltunk a teniszpályán, az a hely, ahol mindig guruval együtt voltak az ünneplések, meg minden. Sokszor ő teniszezett, mi meditáltunk, vagy közösen vele meditáltunk. És egyszer, ahogy elmentem és elvettük a prasádot, onnan kezdve elöntött engem ez az öröm, gyönyör, és ott is a le nem írható módon kapott el, és olyankor az embernek még csak víz sem kell, étel sem kell, semmi sem kell, de a testnek nincs is semmire igénye, mert a test egy lényegtelen helyzet alakul, illetve a test szempontjából egy olyan állapot alakul ki, ahol a test nem játszik szerepet. Tulajdonképpen olyan, mintha a léleknek lennél te a rezgése, és tudomásul veszed, hogy van ez a test, ő hordoz téged, de lényegtelen. Ebédidő volt, úgyhogy elvettem az ebédet, de én nem tudtam enni. Mert olyankor egyszerűen nem tudsz valamit lenyelni, mert nincs is rá szükséged, meg fölösleges. És én ebben az állapotban mentem hazafele, és éreztem, hogy csordulnak a könnyeim, de egy végbe folytak az örömtől, a gyönyörtől, és jött szembe velem egy kutya. Egy szerencsétlen kutya. Egy ilyen hajléktalan kutya, hogy úgy mondjam, beteg volt, meg sebei voltak, meg minden. Megálltam, elkezdtem nézni a kutyát, és a kutyában láttam az én gyönyörömnek a forrását. Mondom a kutyának, te Isten vagy. Te mit keresel ebbe a kutyába? És akkor odaadtam az ebédemet neki. De minden, amit megérintettem, egy kerítést, egy szilárd tárgyat, minden puha volt, mindenben öröm volt, minden gyönyör volt. Nem létezett fizikai test, nem létezett élőlény, nem létezett semmi, csak a gyönyör létezett. Egy gyönyör gömb, vagy fénygömb, ami tulajdonképpen, amit a testem hordozott. És én ebben a sok örömbe végül nem tudtam beteljesülni, és az értelmem az teljesen megdöbbent, és leállt, és mikor már jó órája volt, vagy mit tudom mennyi ideje, de nagyon-nagyon hosszú ideje, lehet több is, akkor azt mondtam, hát ez nem lehet. Én tulajdonképpen mivel érdemeltem ki azt, hogy én ezt az állapotot, ezt az isteni gyönyört élhetem, hogy én ez lehetek. És olyan érdekes volt, hogy nem egyből, de lassan éreztem, hogy megszűnik. Én akkor abból azt tanultam, hogy mi azok vagyunk, aminek magunkat tartjuk. És mi azt kapjuk meg, amire érdemesnek érezzük magunkat. Én pedig nem éreztem magam annak, úgyhogy ez az állapot
nem lett az életemben mindennapi, még egyelőre, de ez egy csodás dolog, és tulajdonképpen én úgy látom, hogy ez az embernek a célja, hogy tudja érezni a lelkét, a lelkének az elragadtatását, mert ez egy olyan dolog. Amikor legelőször voltam New Yorkban, ahol az én mesterem, Sri Chinmoy élt, akkor azért mentem el oda, mert itt volt Európában, és elmondta, hogy felolvasott egy listát pár tanítványról, személyekről, hogy azok elmennek New Yorkban, decemberben, akkor őket fel fogja emelni, és fizikailag kinyomja. És akkor persze én is elmentem, mert rajta voltam a listán. És ez egy érdekes tapasztalat volt, legelőször New Yorkban, legelőször Gurunál. Amiért mesélem ezt a dolgot az, hogy este a szállásomon, ahol voltam, lefeküdtem, behunytam a szemem, és próbáltam elaludni. Aznap volt, amikor Guru engem fölemelt, és ahogy behunytam a szemem, valaki felgyújtotta a villanyt. Mondom, hogy miért gyújtották fel ezek a gyerekek a villanyt, mikor már itt mindenki alszik, és azon kívül nincs is olyan sötét, hogy ne láthatná, hogy hol az ő ágya, hogy le tudjon feküdni. Kicsit bosszantott is a dolog, hogy most fel kell kelljek eloltani a villanyt, de rájöttem, hogy én, amit látok, az nem a szoba. Jó, hogy teljes fény van, de nem a szobát látom. És akkor oda nyúltam a szemeimhez, megtapogattam a szemeimet, és éreztem, hogy be vannak csukva. És én mégis látok. És ez volt az első alkalom, mondhatnám, egy döbbenettel töltött el ez az alkalom engem, hogy én tudok látni szemeim nélkül, és én ebben a fényben üldögéltem elég sokáig, aztán valamikor elaludtam. A harmadik szem, amint ismerjük azt a jogából, az a két szem közt van itt. És vannak olyan spirituális utak, amelyek ezt célozzák meg, és akarnának látni, vagy ilyesmi. És ugye a harmadik szem az a minden tudásnak a helye is. Ezért borzasztó érdekes és érdekfeszítő meg a kíváncsi emberek számára. De én ezzel mondjuk nem foglalkoztam sokat, aztán telt az idő, évek teltek el, amíg egyszer ismét lefekvéskor megint fény lett. De most nem olyan volt, hogy a szoba megvilágított, hanem egyszerűen csak láttam valamit. De mondom, ez, amit én most látok, ez nem az én szobámnak a fala. Tehát ezek mind éber állapotban voltak, csak bekucsukott szemmel, elalvás előtt, és gyönyörű mintákat látok. És ezek a minták mozognak, meg olyan csodálatosak, mindig gondolom, ha én ezt le tudnám rajzolni, vagy le tudnám fényképezni, mert ugye én azt látom, de nem tudom áthozni a külső világba. Én ezekkel a mintákkal biztos, hogy olyan képeket tudnék csinálni, hogy az hihetetlen volna, mennyire tetszene mindenkinek, mert valami fantasztikus. Tehát én látok befele valamit, de az nem tiszta. Na most a harmadik szemnek az erőszakos megnyílása, vagy a korai megnyílása, az egy nagyon rossz dolog. Nálam ez a folyamat már évtized, vagy nem évtizedek óta történik és folyik, hogy szoktasson hozzá a belső lény ahhoz, hogy
tudjál te a szemeiden kívül is látni. Mert az nem egy egyszerű dolog. Én ismerek embert, aki ettől szenved, hogy neki valaki megnyitotta túl korán a harmadik szemét. Tehát a meditáció az semmiképpen sem arra való, hogy mi mindenképpen okkult erőkre, vagy csodákra tegyünk szert, vagy olyan tudásra, amihez semmi közünk nincs, és azelőtt tudjunk, mielőtt képességünk lenne azt elviselni. Úgyhogy én mindenkit csak óvni tudok attól, hogy olyan úttal foglalkozzon, amely a túlkorai tudáshoz vezet, vagy érdekességből, mert megtörténhet az, hogy tényleg valami okkult erőhöz jutsz, valami tudáshoz jutsz, valami képességhez jutsz, de ettől az egód úgy ki fog nőni, és olyan erős lesz, hogy spirituálisan soha nem tudsz tágulni, terjedni. És a belső lényedet, hogy megtaláld, az nem más, mint a tágulás. Nem más, mint ezt az egót elhagyni. Ez a szűk, értelmi énből kinőni, és többé válni, átalakulni, illetve igazából azzá válni, akik belsőleg vagyunk. Tehát ez a folyamat egy folyamat, amelyet ki kell várni. A spirituális központok, az úgynevezett csakráknak a megnyitása, az nem mehet erőszakos módon. Azt vagy egy mester, egy igaz mester kell ellenőrizze, vagy pedig magától folyamatban Isten rendezi. De azt siettetni, erőszakolni egyáltalán nem szabad. Életem legnagyobb spirituális élménye nem meditációban ért engem, hanem munka közben. És ez egy olyan élmény volt, amely tulajdonképpen számomra mindenfélére pontot tett, mindent megmagyarázott. És az egész egy hihetetlen felismerés, és tulajdonképpen az élet értelmének is a magyarázata lett számomra ez az élmény. Az úgy kezdődött, hogy én normálisan dolgoztam, fúrtam valakinek a fogát, és egyszer elkapott egy szörnyű érzés, hogy én tulajdonképpen valami fontosat, létfontosságú dolgot, amitől az egész életem függ, valahova eltettem, és azt én elfelejtettem. Én most hogy találjam azt meg? És emiatt ez az érzés tulajdonképpen magával ragadott, és semmi sem voltam, csak egy hatalmas nagy sírás, hogy én találjam meg azt, amit eltettem. És éreztem, hogy ez egy állandó, örökké valóság keresést hoz magával, mert én nem tudom, hogy hol van az, amit eltettem. Amit elfelejtettem, hogy hová tettem. Tulajdonképpen valahogy úgy volt, hogy elfelejtettem. És én nem is tudtam ezt értelmileg jó feldolgozni és válaszolni magamnak, hogy hát te mindig elfelejtesz mindent, hát nem csoda, hogy egy ilyet is elfelejtettél, hanem ebben a szörnyű, kereső és kétségbeesett, elfelejtett állapotomban hirtelen, belsőleg megnyílt bennem minden. És az egy olyan érdekes volt, mert én rájöttem, hogy hoppá, megvan. Mindent megtaláltam. Én, ez az ember nem én vagyok. Én ennél sokkal több vagyok. És akkor belsőleg mindent tudtam látni. A belső értelmem, hogy úgy mondjam, ha az értelem, ez azon túlment, de határtalaná vált. És én láttam magam az előző életeimben. Láttam rengeteg sok arcot, aki mind én vagyok.
ezt egyszerre tudtam látni, és közben fúrtam a fogat, és dolgoztam. De egy végben a boldogság, a felismerés, a gyönyör öntött el, és egy végben mondtam, Uram Isten, milyen csodálatos. Én nem ez a fogorvos vagyok. Én itt csak játszom ezt a fogorvost. Persze egy végben figyeltem arra, hogy vigyázz, mert itt most a fogorvost kell játszd. Jó, hogy te tudod, hogy nem az vagy, de most ezek az emberek úgy tudják, hogy te egy fogorvos vagy. Ők nem látják azt, amit te látsz. És ez a felismerés, hogy én megtaláltam magamot. Én ezt valahogy úgy fogalmaztam, hogy eszembe jutottam. Tulajdonképpen tudtam, hogy én ki vagyok. És ez az öröm. Abba hagytam a pacienst, ott volt a feleségem, ő is dolgozott, egy helyen dolgoztunk, és oda mentem hozzá, és kacagtam, mondom, ugye te a feleségem vagy most ebben az életemben. Ő csak kacagott, megint bolondozol, mondta ő. De én tudtam, hogy ő valóságban, az én való énembe, ahol a végtelenből jövök, nem a feleségem, csak társam. És olyan érdekes volt, hogy az életeken visszafele mentem és visszanéztem, a legelején fény volt. És én láttam, hogy a fényből jövök. És ha előre néztem, láttam, hogy fény van. És az valahogy olyan volt, mintha egy nagy sötét alagút lenne, amelyikben sok-sok-sok ember van, aki mindén vagyok, és az alagút egyik felén fény, másik felén szintén fény van. És az a felismerés, ez egy csoda volt. Persze abban az állapotban én nem tudtam, hogy tulajdonképpen hogy is van, hogy én most végtelen belátok, és a határtalan tudás birtokában vagyok. A pacienst kiküldtem, befejeztem, és a következőt dolgoztam, és egyszer azt mondja az asszisztens lányka, hogy mikor hívjuk vissza a másik beteget? Hát mondom, miért hívnánk vissza? Hát azt mondja, azért, mert annak nem fejeztem be, és csak ki vannak fúrva a fogai, de nincs betönve. Mondom, az nem létezik. Fogadjunk. Hát visszahozta a hölgyet, és valójában nem voltak betömve a fogai. Mondom, ez nem létezik. Én láttam, hogy betömtem a fogait. Na mindegy, nekiálltam, és megcsináltam, mikor az utolsó tömés is kész volt, és láttam, de hát ez, amit én láttam. Én ezt már láttam, ezelőtt egy jó fél órával. Tehát tulajdonképpen én most ebbe a belső tágasságban, amiben egy végbe ülök, és azt élvezem, azt a csodás állapotot, én nem csak a múltat látom, én látom a jövőt is. És összekeverem őket, mert nincs meg hozzá sajnos a képességem, hogy ezt tudjam kezelni. Úgyhogy kicsit megijedtem, hogy ezek az emberek, ha észreveszik, hogy mi van velem, elvisznek orvoshoz, meg beinekcióznak. Úgyhogy elkezdtem imádkozni, hogy Istenem, én ezt az állapotért nagyon hálás vagyok. Én borzasztóan csodálom, meg rájöttem, hogy tulajdonképpen ez az életnek a lényege, és az életnek a célja. Fölfedezni, hogy ki vagyok én. De én még nem vagyok érett arra, hogy örökké valóságig ezzel éljek. Én nem tudom ezt kezelni. Nem vagyok elég erős hozzá, vagy nincs meg hozzá a képességem, de az állapotot átélhettem, és ez egy csodás dolog, de légy olyan kedves, vedd el tőlem, mert én, ha sírva is, de ezt kell kérjem. És valójában az az állapot nem szűnt meg egyből, de éreztem, hogy most meg fog szűnni. És ez a határtalanság kezdett összezsugorodni. Mindaddig, ameddig csak egy fogorvos lettem, és ismét csak a fogorvos lettem, úgyhogy a feleségemnek ismét csak a férje voltam, de nem több. Én azt hiszem, hogy az egész isteni játék, amiben mi részt veszünk, spirituális lények, akik isteni részek vagyunk, miért ezt a játékot játsszuk, a felismerésnek az öröme, a felismerésnek az extázisa, és annak az átélése, hogy igen,
én ki vagyok. És amikor rájössz, hogy ki vagyok, akkor látod, hogy a végtelenbe vagy, a határtalanba vagy. Pontosan, mint az eső cseppecskék, mikor visszakerülnek az óceánba, akkor ők óceánná válnak. És mi is, mikor az elválasztottságunkat ki tudtuk nőni, és abból ki tudtunk törni, és az isteni kegyelem kivisz belőle, akkor tulajdonképpen az isteni tudat vagyunk. Senki más, sem több, sem kevesebb, vagyis a minden. És ez volt az én életemben, az én spirituális életemben a legnagyobb élmény, annak ellenére, hogy én testemmel együtt ki tudtam nőzni a világűrbe, és a végtelenben lüktettem, és mindig a végtelen és a végtelent akartam, illetve tudtam elérni, bárha egy olyan állapot nincs, hogy végtelen, de ez az állapot, ez a gyönyör, a felismerés gyönyöre, ez a non plus ultra. December 27-én reggel már 6 előtt talpon voltam. Tusoltam, kényelmes ruhába bújtam, és az íróasztalom elé ültem a székemre, hogy meditáljak. A könyvből kivágtam egy különleges fényképét Szvicsimújnak, amelyre meditálni akartam. Semmiféle elvárás nem volt bennem, hiszen valami olyat akartam megpróbálni, miről fogalmam sem volt. Még annyit sem tudtam, hogy meditációban lehetnek az embernek belső tapasztalatai. Vasárnap volt, karácsony után. Csend a városban, csend a házban, csend a szobámban. Döbbenetes volt, amikor megéreztem, hogy valaki áll mögöttem, és hogy 2 finom, puha meleg kéz megfogja hátulról a tarkomat, és tartotta a fejemet. Inkább kisméretű száraz meleg kezek voltak. A félelemtől a torkomban dobogott a szívem. A kezek egy pillanatnyi erényes rántással meghúzták a fejem fölfelé. Abban a pillanatban éreztem, hogy a fejem megnő, 2-3-szor akkora lesz, mint azelőtt. És ez egy jó érzés volt. Alig kaptam észbe, a kezek ismét rántottak egyet fölfele. A fejem megnőtt, körülbelül jó méteres nagyságú lett. A harmadik lökésnél a fejem betöltötte az egész szobát, és hozzánőtt a testem is. Kezeim, mellkasom, mindenem tágult a fejemmel együtt. A 4. vagy talán 5. lökés lehetett, amikor a házunk fölé emelkedtem. Most már egész Pécset nézhettem. A kivilágított utcákat, templomokat, az autókat, az egész várost, ahogy a fényben úszott. A következő lökéssel akkora méretű növekedést értem át, hogy már a földet kívülről láttam. Végül is a föld a testemben volt. A fejem fent volt, így láthattam a bolygó görbületét. A terjedés nem csak a mérete, de hirtelensége miatt is lélegzetelállító volt. Minden hullám után mélyet kellett lélegzenem, és minden hullám után úgy éreztem, hogy nincs tovább, ez a végtelen, lehetetlen tovább terjedni. De a következő hullám mindig ennek az ellenkezőjéről győzött meg, és akkor ismét megállapítottam, igen, ez volt a végtelen, amíg ismét nem jött a következő lökés. Egyszerűen képtelen voltam felfogni, hogy a végtelennek nincs vége. Nem létezik egy olyan állapot, hogy ez a végtelen, mert az nem belátható. Egy érzéssel, egy gondolattal, egy mondattal nem zárható le. Csodálatos érzés volt a határtalan, hatalmas testtel az űrben szabadon létezni, úszni vagy talán lüktetni. Hatalmas égitestek hol itt, hol ott járták át testemet. Ekkor már a hullámok közti időszakok lelassultak. A végtelen tágasság miatt az egész nyugodtá vált. Ezzel szemben a terjedési méretek beláthatatlanul megnőttek. Aztán megijedtem, hogy nem találok vissza a földre. Féltem, hogy tudatilag többé nem leszek ember, és van 2 fiam, akikkel szemben kötelességet éreztem. Csak egy akarat járt át, visszamenni, és megaladott. Zuhantam a végtelenből a kis íróasztalomhoz. Ahogy a szobám ablakából felnéztem a csillagos égre, és le a földre, az elválasztottság fájdalmasan hasított belém.
Ó, Uram, engedj vissza, könyörögtem. Válaszként rögtön tudtam, hogy igen, az ott fent az én igazi világom, és bármikor szabadon bejárhatok oda, mert hiszen az valahogy bennem van, csak folytatnom, illetve végig kell járnom az utat. Aztán sorjában jöttek a meditációs tapasztalatok és felismerések. Hol a bolygó súlyos tömegévé váltam, hol pedig állat tudatába gyúrodtam bele. Hol másokat éltem meg magamban, hol pedig az utcán láttam idegenek szemében magamat. Láttam magam az időn túl. Láttam azt, hogy ahonnan jövök fény van, és ahová megyek szintén fény van. A kettő között pedig sok emberi arcot láttam, akik mind én vagyok. Évek és évtizedek teltek el, amíg a harcot fel tudtam adni magamban, amíg rájöttem, hogy igazi énem ő, aki a végtelen, és én jelenleg itt az emberi véges személyiségben csak egy színész vagyok, és szerepemet az idő és a tér ketrecében ő hozzá illő módon kell játszanom. Teilhard de Chardin, jezsuita pap mondta, mi nem emberi lények vagyunk, akik spirituális tapasztalatokat élnek át. Mi spirituális lények vagyunk, akik emberi tapasztalatokat szereznek.